Bani! Még nevetett. Még? Aha. Soha nem nevetett még így. Ott vagyok a nyál. Az nem baj. Menni kell még. Sok. Elfálló szám. Nem baj. Látod, az övé nem. Nem akarok már többet. Jó, ügyes. Nem passzász, hogy rögd neki. Ennyi elég lesz. Elfálló szám. Megörölte a saját száját. Így nem nevetett még sose. Sose nevetett még így. Csak neked. Most azt akarja, hogy rám akar mászni. Lehet.